Zajtán tartották az idei megyenapot, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés szeptemberi ünnepségén a megyei díjazottak között volt az a nyíregyházi virológus is, aki csapatával elsőként izolálta hazánkban a koronavírust. Őt is hallhatják ma, előtte azonban nézzük a mai témáinkat, köszöntöm Önöket! Megyenap Zajtán, a település szimbolikus helyszín a megye életében. Országos elismerések, megyebeli pedagógusokat díjaztak. Zajtán tartotta évente megrendezett megyenapját a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés. A szeptember közepi ünnepségen egy emlékművet és egy emlékzászlót is felavattak. A megyei kitüntetéseket is átadták az eseményen. A díjazottak között volt az a nyíregyházi virológus is, aki csapatával elsőként izolálta hazánkban a koronavírust. Egy turul madár mellett álló katona a zajtai emlékmű központi szereplője. A magyar-román határnál fekvő település 27 lakosa nem tért vissza az első világháborúból. Nekik állítottak emléket a helyi művelődési ház parkjában a szeptember 12-i megyenapon. A májusról elhalasztott esemény helyszíne nem véletlenül lett Zajta. Ez a kicsi település egy évig román közigazgatás alatt volt, és most így onnan 100 éves évfordulóján fontosnak tartottuk, hogy ilyen szimbolikus helyen tartsuk a megyenapi ünnepségünket. Zajta visszatért Magyarországhoz, néhány helyi tanító Gál Lajosnak köszönhetően is, és újra Magyarország része, a kis Magyarország életét éli itt a határ szélén. Hátrányos helyzetű település természetesen, az utóbbi években viszont a közösség nagyon összefogott és összetartó lett, sok szép ügyet felkaroltak, és igyekeztek ápolni a hagyományokat. Egyébként egy sváb újra telepített faluról van szó. Nagyon örömmel jöttünk ide határnak erre a szélére, és emlékezünk a megye múltjára, és remélhetőleg a jövőjére is. Egy év alatt rengeteg minden történt a megye életében, és hogyan lehet összefoglalni, mik voltak a nagyon mérföldkövek, amik a legutóbbi megyenap óta elteltek? Hát legfontosabb, hogy a fejlesztések lennek nyilván a területi operatív programból megvalósult közösségi fejlesztések, kerékpárutak, óvodák, iskolák, energetikai fejlesztések. Ezekből nem nagyon tudnék kiemelni egyet sem, hiszen mindegyik egy-egy közösség nagyon fontos és hiánypótló, régóta várt fejlesztési programja volt, és hát következő, amikor készülünk már a következő 7 éves fejlesztési ciklusra is, amely körülbelül hasonló nagyságrendű fejlesztésekkel számolhatunk már, mint összegszerűséget, mint az előző 7 évben. A megye és a vidéki Magyarország a kormány számára is fontos. A parlamenti és stratégiai államtitkár szavai szerint egy település sem lehet magára hagyni. A kormányzat is ezen filozófia mentén dolgozik 2018 óta, amikor amellett, hogy korábban is futnak speciális, nagyobb típusú településeknek kitalált fejlesztési programok, külön az 5000 fő alatti településeknek Magyar Falu Program néven egy speciális fejlesztési lehetőségrendszert dolgozott ki. Természetesen tudjuk azt, hogy ahogy mondani szokták, nem lehet egyik évről a másikra a kolbászból a kerítés, de nagyon fontos az, hogy a magyar költségvetésben minden évben jelenjen meg egy olyan dedikált, speciális sor, ami ezen legkisebb településeknek szól. Ők tudnak pályázni, és ők tudják megmondani, hogy az adott településen mikre van szükségük. A kormány ezt biztosítja, és immáron második éve folyamatosan emelkedő forrásokkal visszük tovább a Magyar Falu Programot. Ennek is a jó hírét jöttem elhozni. A forrás növekedése azt is jelenti, hogy az igények is növekednek a kisebb települések részéről, hogyan látják akár a Falu Program eddigi tapasztalatai alapján. Nézze, a helyzet az az, hogy az igények azok teljesen jogosan nagyon nagy számban jelennek meg. A legkisebb települések a korábbi kormányzati ciklusban elhanyagolt területeknek minősültek. A korábbi kormányzati ciklusokban korábbi szocialista, szabaddemokrata kormány feltette a kezét, és azt mondta, hogy ezekre a településekre, mivel hogy a népesség megtartó képességük az nagyon alacsony, nincs szükség, és segíteni kell, vagy inkább csak hagyni kell, hogy az emberek onnan elköltözzenek. Mi teljesen másképpen gondolkodunk, mi azt gondoljuk, hogy ezek a valójában az élet csakrái a magyar jövőnek ezek a kis települések, és hogyha valaki a legkisebb településen
szeretne élni, akkor nekünk úgy a kötelességünk biztosítani, hogy ez számára ne egy életminőség közötti választás legyen, tehát hogy ne rosszabb körülmények között éljen, mint egy nagyobb település, hanem éppen ellenkezve, lehetőleg ugyanolyan, és vagy ha meg tudjuk tenni, akkor jobb körülményeket tudjunk biztosítani. Erről szól a Magyar Falu Program. Minden település, pontosabban a legtöbb település minden évben tud egy-egy dolgot megcsinálni, egy-egy fejlesztésben egyről a kettőre lépni. És gondoljanak bele, hogyha mondjuk ez egy olyan fejlesztési ciklus lehet, ami mondjuk 10 évig, tehát egy évtizedig tart, akkor az azt jelenti, hogy még a legkisebb településeken is 8-10 szemmel látható fejlesztést tudunk ezen ciklus lezárásaként átadni. Azért ez egy olyan perspektíva, ami a rendszerváltoztatás óta, sőt talán még távolabbra is visszatekinthetünk, de a rendszerváltoztatás óta bizonyosan nem állt rendelkezésre a legkisebb településeknek, és a számok azt mutatják, mind a falusi csok, mint pedig ezen fejlesztési program eredményeképpen, hogy nagyon könnyen megfordul a trend, és most már több tucat, több akár százas nagyságrendben is tudunk olyan településeket mondani, ahol a népesség száma a statisztikai hivatal adott szolgáltatása alapján ennek eredményeképpen nem lefelé, hanem fölfelé indult el. A megyenapon egy emlékzászlót is átadtak, amellyel a település hazához való hűségét ismerték el. Az 1920-as trianoni békediktátumot követően a hibás határszámításra hivatkozva a helyi kántortanító kiharcolta, hogy Zajtát visszacsatolják Romániától Magyarországra. Az ünnepségen a Romániai Magyar Demokrata Szövetség több politikusa is részt vett. A Szatmár megyei tanács elnöke a határ két oldalán lévő szomszédos megye együttműködését emelte ki. A két megye az ugye nem csak testvér megye, hanem ezt a kapcsolatot mi mindig tartalommal töltöttük meg az elmúlt évtizedekben mondhatni. Most ami nagyon fontos számunkra az, hogy pont a héten írtuk alá mi zászlós projektünknek, tehát kórházépítési fázisba jutunk, egy 6 szintes új kórházi épületet építünk a megyei sürgősségi kórházhoz, helikopter leszállópályával, 16 műtővel, itt partnerünk a Nyíregyházi József András kórház, de várjuk a nyíregyházi partnerünknek a zászlós projektjét, ami 16 ponton érint épített és természeti örökség védelmet Magyarország területén, illetve ennek turisztikai kiaknázását. Ennek a partnere pedig a megyei múzeumunk lesz Szatmárnémetiben. De ugyanakkor egy munkacsoport már dolgozik azon, hogy a 2021-26-os ciklusban milyen tengelyeken fogunk együttműködni. Itt mindenképpen megmarad az épített örökség rendbetétele és turisztikai kiaknázása a határ mindkét oldalán. Mi szeretnénk további egészségügyi pályázatokat, tehát egy szűrőbuszt megvásárolni, illetve egy telemedicina rendszert kiépíteni, hogy a legkisebb, legelzártabb településre is tudjunk minőségi egészségügyi szolgáltatást biztosítani az embereknek. Ugyanakkor pedig a gazdaságot is szeretnénk, a kistérségeket, hisz határmenti pályázatból itt Zajta is össze van kötve Peleskével közúton, a Garbolc is Szárazberekkel, de ezt csak úgy tudjuk megtölteni tartalommal, hogyha a gazdaság élénkítő programokat csinálunk a határ mindkét oldalán, és reméljük, hogy a vírushelyzet is elmúlik, illetve végre már Schengeni övezet lesz Románia is, mert akkor ezek a zsáktelepülések elvesztik a zsák jellegüket, és ilyen mikro gazdasági fejlődési hullámot tudunk itt generálni a határ mindkét oldalán. Tehát ez egy élő kapcsolat, még a vírus ellenére is. Fontos lenne ezek szerint, hogy a már évek óta tervezett újabb határátkelőket mielőbb megnyissák a két ország között? Igen, itt a parlamentben, a román parlamentben van egy előterjesztés, amit a kollégák előterjesztettek, és valószínűleg meg is fogja szavazni a parlament, hisz van 10 olyan határátkelő a román-magyar szakaszon, ami, hogyha megnyílna, akkor ezeket a térségeket gazdaságilag is munkaerőpiacot feldobná, tehát nagyon-nagyon pozitív hatása lenne. Ezt így próbáljuk a román kormányt rákényszeríteni arra, hogy üljön le egy asztalhoz és tárgyaljon. Ami nagyon fontos és egy gazdasági szempontból is nagyon-nagyon fontos lesz, amikor az M3-as autópálya össze lesz kötve a Szatmárnémeti körgyűrűjével, ami gyakorlatilag egy 21 kilométeres gyorsforgalmi út. Ezáltal már egy egész Észak-Erdély irányába elérhetővé válik a
a nagy forgalom számára, tehát itt gyorsforgalmi úthálózatok összekapcsolásáról is tárgyalunk. Hogyan látja, hogy most ebben a helyzetben elég nehéz az átjárás az országok között a koronavírus miatt? Mennyire okoz nehézséget akár a határmenti térségekben élők számára, hogy ilyen nehéz most a határátlépés? Ez a tavasszal, ugye amikor teljes zárlat volt, akkor egy-két hétig, ameddig lekristályosodott és végül is kialakult a mostani rendszabályzat, hogy azért munkába ingázhatnak a határ mindkét oldalán, addig itt a több ezer családnak a mindennapi megélhetése volt kérdőjeles. Ezt szerencsére, és itt szeretném megköszönni Szijjártó Péter miniszter úrnak a közbenjárását, és azt, hogy ez megoldódott, tehát van egy ez a 30 kilométeres sáv, ez gyakorlatilag megmentette ezeket az embereket. Becsléseink szerint mintegy 5000 családról van szó a határ mindkét oldalán, hisz volt, aki itt lakott és túloldat dolgozott, volt, aki túloldat lakik és itt dolgozik, ők számukra. Szintén a román parlamentben van egy másik törvénytervezet, hogy legyen nekik külön sáv, tehát ők legyenek úgy kezelve, tehát ők munkában jönnek, illetve hazamennek. Most iskola kezdéskor nagyon sok gyerek életvitelszerűen a határ egyik oldalán lakik, és gyakorlatilag a másik oldalra jár iskolába. Tehát itt élő kapcsolat van, ezen nagyon sokat dolgoztunk, hogy ez így maradjon, és nem szabad hagyjuk, hogy egy vírus miatt itt a családok élete negatív irányba megváltozzon. Az eseményen a megyei kitüntetéseket is átadták, amelyekről még nyáron döntött a közgyűlés. A díjazottak között volt az a nyíregyházi virológus is, akinek vezetésével Európában az elsők között izolálták tavasszal a koronavírust, nagy lökést adva ezzel a hazai járványügyi védekezésnek. Ez az izolálás szó mit jelent a legegyszerűbben? Hogyan lehet ezt kifejezni? Ez azt jelenti, hogy a betegnek a torkából vett mintából ott volt a vírus, és hát ezt rátettük sejttenyészetre, és ezen a sejttenyészeten tudtuk szaporítani a vírust. Tehát lényegében sokszorosítani tudtuk a vírust, kevés vírusból tudtunk csinálni sok vírust. Ez az orvostudomány szempontjából miért nagy jelentőségű? Azért azóta már eltelt jó pár hónap. A vírus elleni védekezésben mihez járult ez hozzá, ez az izolálás? Ez egyik legfontosabb, hogy az izolálással, az, hogy be tudtuk állítani és izoláltuk a vírusokat, megteremtettük az alapját ugye a hazai vakcina kutatásnak, és jelenleg is most dolgozunk a magyar fejlesztésű vakcinán, és ehhez bizony izolált vírus kell, izolált vírusok kellenek. Hát az általunk izolált vírusokat használjuk most, hisz az magyar emberekből van, magyar embereknek készül ez az oltóanyag, ez egy itt lévő vírus törzset reprezentál. Hogyha már az oltóanyag fejlesztést említette, nem tudom erről, mit lehet tudni, mit lehet elárulni, hogy hol tart ez a folyamat, és nyilván ez érdekli a legtöbben, mert hogy mikor válik majd elérhetővé a lakosság számára. Nyilván ez egy hosszabb folyamat bármilyen vakcinának a kifejlesztése, de nagyjából hol látszik ennek a folyamatnak a vége? Még azért mi már dolgozunk rajta hosszú hónapok óta, de még azért az elején vagyunk. Ugye nagyon sok eleméből van, tehát kiválasszuk a megfelelő vírusokat, felszaporítsuk, jó titerünk legyen, tehát minél több vírusunk legyen, hogyan tudjuk a vírusokat inaktiválni, tehát semlegesíteni, hogyan tudjuk olyan formába hozni, hogy az beadható legyen embereknek, ugye van a gyógyszergyári oldala. Ugye ez egy konzorciumban sok partnerrel együtt dolgozva fejlesztjük ezt a vírust, vagy ezt az oltóanyagot. Az, hogy mikor lesz ebből készítmény, az nehéz, ennek azért nagyon sok lépése van, klinikai vizsgálatok, először kevés emberen, majd több emberen kell kipróbálni. Azért az még odébb van, hogy a nagy nemzetközi gyógyszergyárak azért előrébb járnak, ő vakcináik nagyon sokféle vakcinát fejlesztenek, nagyon sokféle nagyon jó ötlet van most a vakcinakutatásban. A leghamarabb is azért jövő év elejére várjuk, hogy külföldi vakcina lesz. Az, hogy külföldről mondjuk melyik országból, vagy melyik vakcinát szerezzük be, ennek az eldöntése ki múlik? Milyen szempontokat néznek meg ilyenkor, hiszen hogyha előbb lesz kész, mint a hazánkban fejlesztett oltóanyag, akkor gondolom azt szerzik be elsőként, de hogy a sok ország vakcinája közül melyiket választják, az mi múlik? A
Az, hogy melyik vakcina, ugye van jó pár vakcina gyártó, aki körülbelül már azért a klinikai hármas fázis az egyik utolsó lépésben van, és Magyarország, mint az Európai Uniónak a tagjaként, ugye van egy bizottság is, és a közösen döntött el az Európai Unióval, van egy közös beszerzés, tehát itt az Európai Unió egységesen fog fellépni, és fog beszerezni vakcinát. Fontos az, hogy nem csak egyféle vakcinában gondolkozunk, mert nagyon sokféle vakcinatípus létezik, viszont azért a koronavírus egy olyan járványügyi helyzetet teremtett, hogy nem támaszkodhatunk csak egyféle vakcinára. Úgy tűnik, hogy a különböző típusú vakcinák jelenleg ismertünk szerint azért elég hatékonynak tűnnek, és hát én azt valószínűsítem, hogy többféle vakcina lesz Magyarországon is, és az Európai Unióban is. És már csak egy kérdés erejéig, ne ugorjunk ennyire előre a jövőbe, maradjunk a jelenbe, hogyan látja a mostani intézkedése, korlátozások, mennyire elegendőek, és az emberek mennyire tartják be ezeket, hiszen tavasz óta azért sok minden fellazult. Mennyire követel meg ez nagy együttműködést a lakosságtól, hogy igenis meg tudjuk akadályozni a vírus terjedését? Mi szükséges hozzá? Ami szükséges hozzá, az ugyanazok, mint tavasszal. Ugye a Nemzeti Népegészségügyi Központ is, a kormány is, az operatív is, törzs is folyamatosan azt mondja az emberektől, tartsák be a járványügyi szabályokat, a másfél métert, a maszk használat, vigyázzanak egymásra. Ez tavasszal sikerült. Egy nyáron azt láttuk, hogy egy kicsikét az emberek felelőtlenebbé váltak, nem volt olyan szigorú a maszk használat, nagyon sokan elkezdték nem komolyan venni, nem tartották a távolságokat, és sajnos ennek most látjuk az eredményét, hogy ugye a vírus előre tudott kapni, és hát most ilyen elég magas számokat tud produkálni. Viszont most talán még nagyobb szükségünk van az emberek együttműködésére, hogy amit mondunk, a maszkok, kézfertőtlenítés, vigyázzunk egymásra, ezeket be tudjuk tartani, mert még nincs vakcina, addig a járványügyi intézkedéseknek lesz az elsődleges és a legfontosabb szerepe. Sőt, hogyha itt lesz a vakcina, akkor is azért a járványügyi intézkedéseknek, ezeknek a szabályoknak akkor is meg lesz a létjogosultsága. Nyilván a vakcina akkor már segíteni fog, de most még tartsuk be a szabályokat. Kitüntették az RMDS szenátorát is a határon túlélő magyarság érdekében kifejtett, kiemelkedő tevékenység elismeréseként. Megvan ezeknek az együttműködéseknek a formai része, de soha nem érezzük annak azt az érzést benne, amely feltölti az igazi együttműködést, az igazi összetartozást, az igazi határon átnyúló láthatatlan szállakat, hisz Székelyföldet, Zajtához vagy Magyarországhoz ilyen határon átnyúló formai együttműködés például nem köti. De ott van Csíksomlyó, ott van az Úzvölgye, ott vannak az egymást erősítő rendezvényeink, és ezek azok a láthatatlan szállak, amelyik igazából a határon átnyúló testvértelepülési vagy más kapcsolatokat egy élő szövetté fonják össze. Talán ebben a munkában vettem én is új részt, hogy méltatlan nemzetszolgaként egy ilyen kitüntetést kaphattam. Túl fiatal vagyok ahhoz, hogy úgy gondoljam, hogy az eddigi munkámnak az elismerése. Úgy érzem, hogy erre inkább a következő évek, évtizedek munkájával kell igazából rászolgáljak. Elismerést kapott még mások mellett dr. Veres András győri megyés püspök, a Magyar Katolikus Püspöki Konferencia elnöke, dr. Ajzen Éva a megyei kórházak laborvezetője, illetve Comba Csaba a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének megyei elnöke. Rangos elismerést vehetett át a napokban Győri Izabella, a Nyíregyházi Vasvári Pál Gimnázium történelem, német, mozgókép, kultúra és média szakos középiskolai tanára. Az oktatási nevelési területen végzett kiemelkedő munkájáért és a pedagógiai gyakorlatot segítő tevékenységéért Apáczai Csere János díjat kapott a kiváló pedagógus. Emellett átadták az év tanára díjat. A jelölteket egyetemi oktatókból álló szakmai bizottság értékelte, és a diákok is voksolhattak a legnépszerűbb középiskolásoknak szóló portál felületén. 2020-ban az év tanára címet Orosz Tamás kapta, aki a Nyíregyházi Szakképzőcentrum Veselényi Miklós Technikum és Kollégium testnevelés tanára. Őket köszöntöm most a stúdióban, és mindenek előtt szívből gratulálok ezekhez a fantasztikus elismerésekhez. Adódik a kérdés, milyen indítatással kerültek egyáltalán erre a pályára? Kezdjük a hölgyel, Izabella. Az biztos, hogy nem véletlenül kerültem a pályára. Már gyerekkoromban nagyon szerettem volna tanár lenni. Az viszont, hogy éppen a történelem és éppen a mozgóképkultúra,
az viszont későbbi tanárpéldák alapján formálódott. Ez is mutatja, hogy milyen fontosak vagyunk mi tanárok, hiszen akár egy életpályát befolyásolhatunk. Úgyhogy, ha bár nagyon szerettem az irodalmat, ma is nagyon szeretek olvasni, de volt egy olyan történelemtanárom, aki nagyon megszerettette velem ezt a tudományt, és így váltam történelemtanárrá. Nekem hasonlóképpen történt, én világéletemben szerettem sportolni, tehát meg mindig is sportoltam, azt tudtam, hogy azzal akarok foglalkozni majd a jövőben. Viszont amikor már középiskolás voltam, akkor olyan tanáraim, testnevelő tanáraim, de egyébként a többiek is olyan hatással voltak rám, meg igazából nagyon sok osztálytársamra, hogy én is úgy gondoltam, hogy ebbe a szakmába szeretnék majd kerülni és foglalkozni a gyerekekkel. Mi az, amit gondol magáról a testnevelésről? Nekem mindig az volt az egyik problémám a testnevelés órákkal, hogy nem arra fókuszált, hogy megmozgassa a gyerekeket, hanem, vagy hogy minél több gyereket felállítson, akár az iskolapad mellől, most pedig ugye a virtuális világból próbáljuk kiszakítani őket, hanem inkább azokra, akik tehetségesek, ügyesek valamiben, és vitték versenyre, akár iskolai versenyre, vagy még tovább. Ön hogyan gondolja ezt? Szerencsére én ezt konkrétan nem tapasztaltam, pont ezért is tetszett meg ennyire a pálya. Én is olyan vagyok, hogy általánosságban mindenkit szeretnék megmozgatni, főleg most ugye, ahogy fejlődik a digitális világ, és egyre többet ülnek a gyerekek, ugye akár a tévé, akár az Xbox előtt, vagy számítógép előtt. Nagyon fontos, hogy ezt kiegyenlítsük mozgással, így mindenféleképpen találni kell olyan sportágat, amit meg tudunk szerettetni velük. Ez nem kell rájuk erőltetni egy adott sportot, amiben mondjuk én a legjobb vagyok, hanem szépen az órák alatt kitapasztalni az évek során, hogy mi az, ami nekik is tetszik, és akkor utána ők is fogják ezt értékelni, és elkezdenek majd ők is mozogni, akár szabad idejükben is igényelni fogják. Mitől lehet egy történelem szakos tanárnak másként vagy kiemelkedően oktatni ezt a tárgyat? Befolyásolta-e az egyéb szaknak a választása ebben? Hatással vannak-e a választott szakok egymásra? Én hadd kapcsolódjam most ahhoz, amit a fiatal kollégám mondott, mert ez egy nagyon fontos gondolat volt. Az, amit hallottuk, az tulajdonképpen egy tökéletes leírása az élménypedagógiának. És amikor én elkezdtem tanítani, akkor mindenképpen azt gondoltam, hogy ez, hogy élménypedagógia, ez ott lehet minden tantárban és minden órán. Számomra ez egy módszertani megújulás. És amivel én elkezdtem foglalkozni attól kezdve, hogy dolgozom, az, hogy hogyan lehet olyan új módszereket választani a történelem órákon, amik ezt az élményszerű tananyagfeldolgozást lehetővé teszik. Ezek közül én most egyet emelek ki, de hozzáteszem, hogy valójában minden tanárnak meg kell találni a maga módszerét, mert hát az a jó, hogyha sikerül a saját egyéniségünkhöz szabottan válogatni az új módszerek közül. Számomra a projektpedagógia volt az, ami egy nagyon jó lehetőség erre, és azóta több nagyobb, meg kisebb történelemprojektet is kidolgoztam, véghez vittem, megpróbáltam ezeket megismertetni, például hallgatókkal, az egyetemi hallgatókkal, hiszen a Nyíregyházi Vasvári Pál Gimnázium a Debreceni Egyetemnek partneriskolája, tehát ez nagyon fontos, hogy mindig adjuk át a tapasztalatot, és én például ezért is vagyok most olyan boldog, hogy egy fiatal kollégával ülök itt együtt, mert nagyon fontos a generációk között az együttműködés, azt gondolom a tanításban is. Úgyhogy ha összefoglalom a válaszom, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy az új módszerek közül a projektpedagógia mindenképpen, és talán még, hogyha egyet említhetek, az, hogy kezdettől fogva a helytörténetnek a beemelése a köztörténelembe. Hogy ezt hogy lehet megoldani, milyen programokat lehet ezzel kapcsolatban megvalósítani, talán ez volt az a két vezérfonal, ami szakmailag meghatározó volt a pályámon. Én azt gondolom, hogy ez a fajta kreatív hozzáállás, kreatív tanítás nem csak a gyerekeknek jó, hanem magának a tanárnak is. Így igaz. Gyakran megkérdezik most a díj kapcsán is, hogy 27 éve tanítok, ráadásul ugyanabban az intézményben, a Vasvári Pál Gimnáziumban, amit hozzáteszek, számomra egy hatalmas előny és büszkeség, és egyáltalán nem hátrány, hogy vajon a kiégés az mennyire veszélyeztet, és hát tulajdonképpen az ön kérdése volt a válasz erre, hogy igen, hogyha
kreatív tevékenységnek fogjuk fel a tanítást, olyannak, amiben együtt dolgozunk kollégákkal, diákokkal, mert nagyon fontos mindannyiukkal együtt közösen dolgozni. És beindul egy kölcsönös inspiráció. Így van. Ez nagyon-nagyon fontos. Hát a 21. században mi lenne más, fontosabb készség, hanem az, hogy tudunk operálni. Úgyhogy ha így fogjuk fel a tanítást valóban kreatív tevékenységként, az elég jó módszer a kiégés ellen. És amennyire tudom, nem csak közvetlenül a tantárgyai oktatásával foglalkozik, hanem egyéb módon is bekapcsolódik az iskolai életbe, például forgatókönyveket ír. Igen, ez egy kicsit ilyen alkotó tevékenység, ami nyilvánvalóan az én személyiségemből fakad, de ott is az a cél, hogy akkor most hozzunk közel például egy ünnepet, amikor már ilyen nagyon megszokott, nagyon rutinos ünnepi képek jelennek meg előttünk, mi lenne, ha közelebb hoznánk mondjuk azzal, hogy belehelyeznénk egy történelmi szituációba, belehelyeznénk egy életpályába, és egy kicsit dramatizált változatban jelennének meg a nagy történelmi események. És nagyon jó, hogy ehhez van partner is náluk az iskolában, mert működik egy nagyszerű színjátszókör, és Mikó Gyöngyi kolléganőmet üdvözlöm innen, mert nagyon jó velük együtt dolgozni. És például akkor ők szokták ugye előadni ezeket, de hát még talán, amit feltétlenül szeretnék megemlíteni, a Momentánnak a szerkesztősége, van iskola újságunk, és az iskola újságot 10 éve próbálom patronálni, mentorálni, azért használom ezt a szót, mert nem én vezetem, hanem együtt a szerkesztőséggel, de próbálom patronálni, és hát egy nagyon jó lehetőség az is a tehetséggondozásra és az alkotó munkára. Mi az, ami az önök teljesítményét méri? Most itt van ez a díj, mindjárt meg is mutatjuk, de hogy ezen kívül a mindennapokban miből mérik azt le, hogy amit csinálnak, azt jól csinálják? Kapnak-e jelzéseket? Nálunk ugye nem az a cél mindig, hogy minél jobb jegyei legyenek a gyerekeknek, mert ugye más társadalmi szituációból jönnek, mint a nagyobb, elitebb gimnáziumokban. Szakképzőiskoláról beszélünk. Igen, szakképzési iskolában. Tehát itt a Veselényiben azért vannak olyan diákok, akik nagyon nehéz körülmények közül jönnek hozzánk. És én mindig a saját osztályomnál is, meg a többi gyereknél is, akikhez bármilyen közöm van az iskolába, úgy mérem, hogy hányat tudunk közülük eljuttatni szakmához, vagy érettségihez, és hogy ne essenek ki a közoktatásnak a rendszeréből. Kap-e visszajelzést mondjuk diákoktól? Szoktam visszajelzést kapni, igen. Akár most ennek a díjnak a kapcsán is, én igazából még az elején fel se fogtam, hogy ez ennek ekkora visszhangja lesz majd a későbbiekben, de rengeteg diák jött gratulálni, mondták, hogy megérdemli tanár úr, stb., és ez nekem nagyon jól esett. De így, hogyha elvonatkoztatok a díjról, minden évben mindig kapok visszajelzéseket tőlük. De magát a díjat is úgy tudom, hogy a diákok is befolyásolhatták, illetve szavazhatták. Hát alapból úgy kerülhetett be valaki, hogy a diákok írtak róla a középiskola.hu-nak, és ez alapján kerülhetett be. Tehát ez nekem igazából ez volt a legnagyobb elismerés ebben az egészben, hogy a szabad idejében gondol a tanárára, és a saját osztályomból az egyik diák írt egy nagyon szép, tehát nagyon szép gondolatokat rólam, és ezt elküldte, tehát igazából ennél nagyobb elismerés nekem nem is kell, még hogy nem is nyertem volna semmit, akkor is teljes, maximálisan elégedett lennék. Annak meg külön örültem, hogy nem úgy dőlt el, hogy utána szavazni, lájkolni, megosztani kell, hanem utána már egy szakmai bizottság is becsatlakozott, és akkor az ő véleményük is számított ugye a végeredményben. Az Apácai díj az ugye egészen más, ez egy kifejezetten szakmai díj. Mi az, amit igazán a legnagyobb elismerésként él meg? Nagyon nehéz erre válaszolni, mert nagyon sok mindent jelent ez a díj. Talán akkor, ha össze akarom foglalni, akkor legfontosabb az, hogy ez a díj nem csak az enyém. És én úgy érzem, hogy 27 évnyi szakmai munka, meg 27 évnek az eredményei, azok nem egy légüres térben születnek, és nem jó, ha Don Quixote-ként vagy partizánként harcol a tanár. Az a jó, ha van közösség mögötte, támogató közösség.
És nekem ez jelenti a díj, hogy a Vasvári Pál gimnáziumnak ott van az egész közösség, és ott van ez a 27 év, úgyhogy úgy fogalmaztam meg, hogy mindannyiunké ez a díj, és hogyha velem együtt örülnek, a kollégák és diákok is, már pedig örülnek, akkor azt gondolom, hogy ez a díj ez egy nagyon jó dolog, ami történt velem. És a másik pedig az, hogy egy kicsit mindaz, amiről most beszéltünk, hogy hogyan kellene szerintem megújulni módszertanilag az oktatásnak, és hogy ezért mi mindent tettem, annak is elismerés ennek a munkának, és talán jelzi azt, hogy ott van az oktatásban az az új irányvonal, ott vannak azok a tervek, elképzelések, amelyek igazán 21. századivá teszik az oktatásunkat, és én azért is örülök a díjnak, mert úgy érzem, egy kicsit ezt a területet, ezt a tevékenységet is díjazták most ezzel. Én pedig azt gondolom, hogy fantasztikus mintát mutatnak a diákjaiknak arról, hogyha valaki szívvel és teljes erőbedobással végzi azt, amit választott, akkor annak mindig van értelme és óriási hatása, és különösen a pedagógus pályán. Még egyszer szívből gratulálok. Köszönöm, hogy befáradtak a stúdióba. És további sikereket kívánok természetesen. Köszönjük. Kedves nézőink, ez volt a 35 perc. Ezzel a műsorral legközelebb szerdán ugyanebben az időpontban jelentkezünk. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!